Sziasztok! Most megnézzük, hogy mire szeretnék felhívni a figyelmünket, mi az, ami fontos lehet a valaki számára, akit megtalál ez a videó. Ahogy szoktam, most éppen nem határozok meg témát, hogy milyen témában kérünk tanácsot, hanem ezt is az égi segítőimre bízom, hogy ők mutassák meg, hogy mi az, ami most a legtöbbötöket foglalkoztatja, és ebben megnézzük azt, hogy mi a valós helyzet, ami eltérhet attól, amit te gondolsz. Megnézhetjük azt, hogy mi az akadály, hogyan alakulnak a dolgok, ha sikerül elhárítanod az akadályt, és hogyan alakulhatnak a jövő, hogyha nem sikerül. Tehát az első lap lesz az, ami megmutatja, hogy milyen témáról akarnak most számunkra üzenetet adni. A második az, hogy mi az abban a valódi helyzet. A harmadik azt mutatja, hogy milyen akadály van, amit jó lenne, ha sikerülne azt megugrani, eltakarítani az útból, és akkor, ha ezt sikerül eltakarítani, akkor mi a lehetséges jövő, és mi van akkor, ha nem sikerül, vagy nem is akarod eltakarítani ezt az akadályt. No, akkor megnézzük, hogy mi a téma. A téma a siker, a korongok hatosa. Hát a siker az lehet bármi, lehet siker a kapcsolatban, lehet siker a munkában, a korongok ugye az maga a földi sík, az anyagi világunkat jelenti, tehát ez lehetséges, hogy a földi létünkben, a mindennapjainkban, az anyagi életünkben szeretnénk valami sikert elérni, vagy valamilyen olyan helyzeten túllépni, amiben úgy éreztük, legalábbis mostanában az utóbbi időszakban, hogy hát nem jönnek össze a dolgok, és ebben szeretnénk előbbre jutni. De akkor mi van itt a háttérben? Kijött rá a korongok négyese és a hatalomlapja, és itt most ugye az érmék négyese alapvetően a ragaszkodás jelenti, és itt is olyasmit érzékelek, hogy lehet, hogy a sikernek az útjában, tehát az, amire te vágysz, annak a mögött a túlzott ragaszkodás rejtőzik, és illetve olyan dologban akarsz, ez a másik, ami olyan dologban akarsz sikert elérni, ami nem biztos, hogy hozzád tartozik, nem biztos, hogy a te életfeladatodnak a része, hanem lehetséges, hogy valaki másnak a dolga ez. De megnézzük, hogy mi az akadály, amiért ez nem jön össze. Hát az akasztott ember meg vagy akasztva. Ez most nem azt érzem, hogy te szabotálnád saját magadat, hanem valamilyen oknál fogva neked még nem érkezett el az az idő, amikor megkapd azt, amire te vágysz. És itt most határozottan azt érzem, hogy vannak események az életünkben, amelyeknek be kell következnie ahhoz, hogy mi tovább tudjunk haladni az életünkön. Például ahhoz, hogy találkozzál azzal a férfival vagy nővel, tehát azzal a párral, aki számodra a nagyőként meg van írva az életben, ahhoz mondjuk a jelenlegi lakhelyedet el kell hagyni, és egy új lakhelyet kell keresni. Nem biztos, hogy külföldön, hanem lehet, hogy itt országon belül kell ezt megtenni, de te még mondjuk valami miatt oda vagy kötve, oda vagy láncolva, ahol most vagy.
És, és én nekem azt mondják most, hogy amíg te a láncaidat, amivel oda vagy láncolva, ahova oda vagy láncolva, amíg te ezt a láncokat nem tudod levetni, amíg ezt nem tudod megszüntetni, addig ugye nem tudsz lakhelyet változtatni, addig az a siker, amit például, ha te egy nagy szerelmet vársz, akkor az nem fog addig tudni az életedbe belépni, ameddig te ott vagy, ahol vagy. Ahhoz neked lépned kell valamit. Illetve a másik lehetőség ebben az esetben, hogyha annak mégis meg kell történnie, mert úgy van megírva az életed, a sorsod könyvében, hogy annak az eseménynek, tehát neked az a találkozásnak meg kell történnie, akkor be fog következni az a úgymond toronydőlés, az a villámcsapás, ami az egész jelenlegi életedet fenekestől felfordítja. Na ez nem biztos, sőt, biztos, hogy nem lesz számodra egy kellemes pillanat. Mert egy olyan körülmények között szokott ez végbe menni, amit hát sok sírás, sok gyötrelem kísér, de azért kell, vagy azért van erre szükség, vagy azért csinálják ezt, mert előtte mondjuk te nem voltál hajlandó megtenni azt, hogy kiszakadjál abból a környezetből, és akkor ez itt lehet például egy munkahely is, tehát ahonnan nem akartad otthagyni a munkahelyet, mert féltél, hogy hova mennél utána, vagy nem akartál, tehát nem csak párkapcsolatot lehet otthagyni egy másik párkapcsolatért, hanem például lehet, hogy egy munkahely az, ami visszatart, mert hogy azt gondolod, hogy az egy nagyon jó munkahely, és nem mered megkockáztatni, hogy te bár érzed a zsigereidben teljesen, hogy neked menni kellene, mégsem mered megtenni. Vagy ha párkapcsolatban vagy, hogy azt föl kellene bontani, de nem mered, és akkor jön a villámcsapás, és akkor jó esetben, és akkor ezt tényleg így mondom, hogy jó esetben, annak a másik személynek, a párkapcsolatot nem mersz otthagyni, annak a másik személynek hirtelen lesz valakije, és őt fogja magát is lelép, és te ott maradsz, és kisemmizve maradsz ott, és nem tudsz más tenni, csak otthagyni, mert úgy gondolod, hogy szégyelled magad, és otthagyni az egész környezetet, és egy másik helyen keresni a jövődet, ahol viszont már ott vár valaki. Na de, még nincs itt még nem érkezett el ez a pillanat, amikor ez a torony rád dőlne, amikor megtörténik. Itt még neked lenne teendőd, neked lenne olyan, és a korongok négyese, ugye olyan ragaszkodásoknak a felismerése, amit jó lenne, hogyha megtennél, és ez a ragaszkodás, mondom, lehet munkahely, lehet bárki, rokon, ismerős, szerelem, pár, társ, bárki, gyerek, mindenki lehet, de ezeket így reálisan végig kell nézni, hogy ki az, mi az, amihez annak ellenére ragaszkodsz, hogy te tudod jól, hogy az számodra nagyon rossz. És erre még ad időt az élet, hogy ezt megted, és amíg még itt az akasztott ember mutatkozik, addig nem nagyon fogsz találkozni azzal, hogy ők közbeavatkoznak. Viszont ha megteszed ezt, amit beszélek, akkor sikerrel lezárod azt a kört, ahol most vagy, és elindulsz azon az úton, ami téged ehhez a sikerhez vezet, amire vágynál valójában, és ezt mutatja itt ez a lap. És akkor lássuk, hogyha ha nem csinálsz semmit, hanem csak vársz továbbra is, akkor jöhet egy botok hercege, jöhet egy olyan személy, akit
Hát a toronyt megelőzően küldenek számodra azért, hogy felpesdítse az életed, felpesdítse a lelkedet, felpesdítse mindazt, ami miatt te most úgy be vagy gubózva, és ez a felpesdítésnek az eredménye lehet majd később az, amit itt most várnak. Tehát amire itt most szükséged van. Tehát ez egy ilyen a telefonos segítség mondjuk. Tehát, hogyha a tévés játékokat nézzük, ahol lehet telefonos segítséget, meg közönség segítségét, meg mindenféle segítségét kérni. Hát most itt mondjuk ez egy telefonos segítség, akit úgy küldenek, hogy akkor adjon neked az ő maga tüzéből, adjon az ő lendületéből, adjon az ő szenvedélyéből ahhoz, hogy te benned legyen kellő erő, hogy meglásd azt, amit látnod kell, és ezt az akasztott ember állapotot te magadtól meg tud lépni. De mondom, ez addig tart, ameddig vagy te meg nem léped, vagy lejár az az idő, vagy lejár a türelem veled szemben, és akkor rád döntik az életet. Hát, mert hogy ez van kijelölve neked, ez a szép, a világ tulajdonképpen. Ez van számodra az út végén, ahol most éppen tartasz, de ehhez, mint minden kincshez a mesében is tudjuk, nem úgy jutunk, úgy jut hozzá a főhős, hogy csak úgy az égből a fejére pottyan, hanem különböző próbákat kell kiállnia, és amikor kiállta a próbát, akkor megkapja a király kisasszony kezét, meg a fele királyságot is, és neked is az út, ez a próbaút vár rád, és ez áll előtted, és erről beszélnek a lapok, tehát bármi is az, amiben te szeretnél már végre előbbre jutni, amit mondtam, hogy tedd fel, létszi a kérdéseket, hogy mi az, ami most engem itt fogva tart, mi az, ami miatt én nem tudok előbbre jutni, és figyelj befelé azt, hogy mit érzel a mélyen a lelkedben. Amikor azt hallod, hogy valamit érzel a lelkedben, de az agyad azt mondja, hogy de azt nem lehet, akkor az csak az agyad. A lelked meg azt mondja meg, ami fog következni, ha akarod, ha nem, csak előbb te kapsz lehetőséget. Hát most erről beszéltek a lapok. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, ha megnéztél, ha megírod, vagy tetszett, akkor lájkolhatod. Ha kíváncsi vagy a te saját feladataidra, akkor azt is meg tudjuk nézni a lenti elérhetőségeken, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!